Sziasztok, itt Rocky, és megint a Need for Speed Most Wanted világában, és itt ül mellettem Ray, sziasztok, és Max. Sziasztok! Na és kezdjük. Múltkor ott hagytuk abba, hogy befejeztem a versenyt, és kell még egyetlen egy verseny, és 1000 pont, és lehet versenyezni a Sony-val. Egyetlen egy 3 körös verseny maradt. Hát itt most lesz mit kommentálni, mert elég hosszú lesz a verseny. Hát a játékban a legtöbb időt a versenyek veszik el. Eddig elsők vagyunk, de nincsenek messze a többiek sem. Egy éles kanyar, nem is annyira veszélyes. Kis fék, meg is van oldva. Az autón nem csináltunk semmit még. Nem a verseny után kicsit rakunk még rá ezt a kicsit jobban nézzen ki, és persze, hogy gyorsabb legyen. Mikor lehet a little bele? Hát amikor legyőzik a Sony-t, akkor lehet belevenni egy nitrót, és akkor már jobb is az autó. Miért nem bír most? Hát mert még le kell győzni. Ja. Akkor legyőzünk. Még egy verseny. Még egy kör. Elnézést a szipogásomért, csak kicsit meg vagyok fázva. És ez a verseny olyan 3 kör közül, és aki minden kör után utoljára ér be, az kiesik. És ezt meg is nyertük. És ennyi volt, nyertünk. És menjünk egy kicsit fölbuddhizzuk még jobban. Na gyerünk! Először megnézzük, milyen motorfélét lehet bele a motorot. De akkor nem marad pénz. Megint csak nem marad pénz, pedig az kell. Ezt nem lehet. Nitrót nem lehet. Csak a legyőzünk a Sony-t persze. Gumit nem lehet. Váltót lehet. De ahol kell nagy a motor. Turbót nem lehet. Akkor nem veszünk semmit, de azért valamit mégis. Majd innen valamit. Ezek ilyen karosszériák.
De nem veszünk, mert nagyon drágák. Szellőzők. Levegőszűrő. Ez jó is. Megcsináljuk a sebességóra. Stok lesz. Még jó is lesz. És ez szinte ingyen volt. Na, mehetünk még bontit szedni. Ráde. Gyerünk. Gyerünk, 1000 bontit kell még összeszedni, és mehet a verseny Sony-val. Bonti. Gyerünk, itt szét kell várni jobban a rendőröket is. Bontikat kap. Az első szintű, van 5 fajta szintű rendőr. Az elsőt nagyon könnyű szétverni, másodikat nehezebb, harmadikat elég nehéz, a negyedikek azok Ferrari, az ötödikek még Porsche. Szóval az ötödikek nagyon nehéz legyőzni, a negyediknél jön helikopter is, az elsőket nagyon könnyű lesz szétverni. Gondolom, még csak az első szintre. Másodikban már nehezebb. Az a vezékben, ha körbe-körbe mész, nem találnak meg. Ahol ketten vannak, így már nehezebb. Mikor ketten vannak, akkor lehet menni, ezt ugye. Nekünk csak 1000 bonti kell, meg lesz szétverjük a rendőröket. Na mindjárt neki megyünk annak. És megfordulok a szépen. Vigyázni kell, hogy nehogy ez a piros, jobb alsó sarokban a piros, pusztedos valami, nehogy betöltődjön, mert akkor elkapnak. És legyőtt a torony, és meghal. Még csak egyet kell megölni. Ezt szerintem gyors megöljük. Barátom Ray elég ilyen hallgatod. Amikor videóban, akkor elég hall, de nem így. Nagyon munkás gyerek. Megy, az mindig hallgat. Ha videózunk, ha nem. Rájön megöljük a rendőröket is elég is. Megöljük. Mindjárt ki. Itt is van. Öld meg. És ez az. És jött még egy, hát ez lehetetlen. Hányan vannak ezek? 100-an. Szerintem többen. 200-an. Sebesség is van, ott is hagyjuk őket. És már nem is találnak minket, már töltődik a kék csík. És nyertünk is, ennyi volt. Megvan a 22 000 bontink van, mehetünk a garázsba.
és mehet a verseny Sony-val, ha jól tudom. És mehet a verseny. Hát most megy a verseny a 15. helyzetért. Ez az én autóm, mindjárt megérkezik Sony, akinek egy Golf BTI. És kezdődik. Nitro nincs nekem, se neki sem, úgyhogy egyenlő. Ha ezt sikeresen le lehet győzni, akkor lehet, hogy már veszünk is nitrót. Persze, ha legyőzzük. Az én autóm egy Fiat Punto, az övé egy Golf BTI 350, ha jól tudom. Kétkörös verseny, és aztán lesz még egy verseny, és akkor, ha mind a kettőben nyerünk, akkor lehet választani tőle pénzt, kocsit, amelyeket kihúzzuk. Pénz, kocsi, bilincs, akármi lehet. A jobbik esetben pénz meg kocsi, vagy kocsi meg bilincs, de nem baj, akkor már a kocsi megvan. Akkor búcsút mondhat az autójának. Hát ilyen ez a játék. De ha viszont én vesztek, akkor csak úgy kezdek. És megkezdődik a második kör. Nem bír utolérni, mert elég messze van. Szép kis kanyar volt. Ilyen keskeny utakat nem szeretem, mert könnyű összeütközni valamire, és akkor már fújhatjuk az egészet. Ilyen éles kanyaroknál jobb féket használni, mint nitrót. És mindjárt be is fejezzük az első meccs vele, a második, aztán kezdődik ezután, és nyertem. És most a második menet, és ezt is megnyerjük. Ha ezt is megnyerjük, akkor az autó, vagy akármi, ami ilyen. Szeret visszalőni. Ez meleg helyzet volt.
minél előbb befejezzük, annál jobb. Legyőztük Sonic, akkor vége a videónak, és majd találkozunk a következőben. De az nem most lesz, majd csak aztán. Mindjárt levágom össze. Egy kis előnyre tegyünk szét. Ez is egy kétkörös verseny. Az első kör már be is fejeződött, most jön a második. Ismét egy meleg helyzet. És ismét egy baki. Szorosan a nyomomban van, de lehagyjuk. Már le is maradt. Ismét útlevágás. És ez ma a célegyenes. Büszkén mondhatom, megnyertük az elsőt. És most ilyenkor, amikor legyőzzük, akkor nyomunk continue, és akkor 3 kérdőjel közül 2-t választunk. Az első a bilincs, a második lesz pénz. $10,000, de nem baj. És itt a következő ellenfél, Taz. Ő a 14. a fekete listán. Ezt is le kell győzni, és az elsőt le is győztük. Morginal Taz. És akkor megmutassuk a Taznak milyen autója van. Nem hiszem, hogy jobb az enyémtől, de lehet, hogy jobb. Hát nem rossz. Egy Toyota. Írjatok kommentben milyen játékokról csináljuk még videókat. És lájkoljatok. Iratkozzatok fel, komment. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!